Vigye meg az aranyhordot, aki ott. Az meg remélem nyitva van az üveg. 3 órát aludtam az éjszaka, bekötötték az internetet, aztán elszálltam. Egy büszke magadra. Nagyon. Elszaptam egy húrt. Meg mondjad még a legdurvábbat. Mit csináltál még azon Széttörtem egy üvegsört. Meg Nem még? én törtem szét. Ott adták. Teli volt az üveg. Igen, teli volt az üveg. És azt a bácsit cseszte, hogy ne engem. Bácsi. Hát, mondom, a tambur az egyik kezembe, és akkor adja az 2 üveg sört, mondom, várjon erre, elengedi mind a kettőt. Tehát persze, hogy ez egyik leesik. Igen. És ezzel mit csinálják? De szépek vagytok, te emelek. Várj meg, Mizó, most várjál. Nincs meg nekem, csak egy vágás. Mizó, téged élvezett nézni, ahogy iszol. Esküszöm, mutasd meg. Én imádok, te, imádom. Csukva az ajtót, most be van zárva, nem Dudája! Tétét! Tétét! Milyen ulice volt? És Stefan? Elmehetsz az utcáidra. Jones, mi van? Ne ígyatok, többet nem bírtok zenélni. Ja, ez a Pinkamendre vonatkozik, nem? Nem, a pingítás részére is. És hol adott? Ja. Gyorsan vázolnád a helyzetet. A helyzet az volt, hogy a Pinkaband gépjárművével, a Fiat Ducatoval elmentünk több mint 500 kilométert, valamivel többet is, és felszólítottuk a gépjármű vezetőjét. Egy pillanat, események a másik oldalon. Jó. Igen, felszólítottuk a gépjármű. Felszólítottuk a gépjármű vezetőjét, hogy álljon meg az első adató alkalommal. Ami közszegen volt, ha jól közszegen tudom. volt a benzin tankon, és hogy tankoljunk. Aha. Nem De a Füle tankoltunk. Botját sem mozdította, nem tankoltunk, azért az autóból kifogyott a gázolaj. És most megálltunk És most Szombathely és megálltunk. Lukács Éppen háza hozzák között. Szombathely és a gázolajat. Lukács háza között, és most éppen egy fiatalember, segítőkész fiatalember. Azonnal Lássuk, mi sietünk. történik. Lássuk. Fogjam? Nem is kell. Jön az anyag. Hát csak nálunk még. Nem tudom, mi lesz nálunk. Mennyit kértek? Mindjárt meg csak kutik. Mennyit kértek? Hát Csak idáig megyünk a kutikat. Várja, Mizó, ja. Mennyi volt lesz? Visszaveszek, jó? Mindjárt. Megveszik is. Ja. 25 liter. Usan, zopet si pogefal, ne? Ja, so. Zašto? Miattam fogja ki a bent, mert túl nehéz. Andris, a probléma megoldódott. Probléma megoldott. De már Mizó megoldott a problémát. Ja. Mr. Wolf. Köszönjük meg Mr. Wolfnak. Mr. Wolf. Az RTL klubot akartam hívni, a téged, mint az Isten küldött. Majd találkozunk. Oké, jó. Köszi. Előre is köszönjük a fiatalembernek. Oké, Probléma megoldott fel. Viki! Király vagy! Mizó! Dusán, hip-hop, hüpp-hüpp-hüpp, barba trükk. Tudod, hogy tovább menni, Mit tűnt? Gencs külső. Hoppá, de. Hoppá! Hülye volt. Itt kavarnak valami.
Elég benzinkúton ne gyújtsál rá, de te ezt úgyse tudhatod, sose dolgoztál benzinkúton. Csípi a pofád, mi? Csúsztál, basszeg! Nézd, ez itt rágyújt. Ennyi protekciód azért nincsen ebben a kurva kutas szakmában. Kutas világban. Fogd meg a sörölet, Piska. Ja. Nem, azért ez nem vicces, való. Abba kell feszem. Ja, hülyelek még az lagdint kezdeni. Te már neked miért baszogat? Hát a vacsorát. Jó, az tényleg. Kijátszom a szemeiket. Szerencsére Mizo ilyen talpra esett és megoldott. Ki a talpra esett Johnson, ha? Szerencsére Mizo ilyen talpra esett és megoldott. Huviti. Ott a Rajda Mr. Wolf. Te sört iszol a dusán, akkor azt anyukátok nem mutassuk meg ezt a felvételt? Mutasd meg, megengedik. Tényleg? Vagy nem. Mert csak napja egy üveget. Ja. Csak napja egyet. Elmény tiszta cigi szagot hoztál el. Itt van egy üres rekesz, mondod a bere. Eleve jó. Tegyél fel egy szép kérdést. Reggel 10-ig együtt leszünk, mit szólsz Szexuális hozzá? kérdés. Szexuális? Hát akkor nem kérdezem meg, hogy... Mit kérdezel? Mert kiborulnak, gurulgáznak. Hát azt kérdeztem meg, hogy mikor... Mikor basztautójál? Például. De hogy kifütyüljük esetleg sokat onnan. De előbb rám. Óra, perc. Robi. Nem erőlt az akkumulátor. Más kérdezünk, mert én is erre van cigisen válaszolnék egyébként. Pedig kurva jól nézek ki, és mégis. Ilyen problémáim vannak. Hát az Andristől meg se kérdezem, kurva nyugodt, boldog családi élete van. Dusán, Flami, te válaszoljál, na, te szereted ilyenekről. És az jó lenne, ha nem anyukád előtt vágnád ezt a videót. MBU. Az mit jelent? Hát mit jelent? Mit jelent az MBU? Az előző kérdésnek a rövidítés. És az mi? Mikor basztautójál? Ezek sosem hallottam, bazzeg! Ez olyan, mint a SKH, csak kicsit jobban, érted? Ezt van rájadban. A majort fölveszem kocsiba. Ja, Moris Dutra volt. Jó, Toma, ne telefonálj! Mindenki fogja két főt átműleget. Érdekes. Jaj! Van itt egy kamerát, hallod, gyere. Ahogy rakom. Dusán mennyi minden. Nagyon szép szó.